Vannak művészetek, amelyek minden ember számára ugyanazt jelentik az emberiség nyelvén szólva. Ilyen például a zene, a képzőművészet, a tánc. Híd a múltba, s a jövőbe egyaránt. Erőfeszítések, próbák, sikerek, s kudarcok. Mégis mindig akad valaki, aki mindezek árán tovább viszi az örökséget. Vajon miért? Ez, amire jelenleg készül a Boróka tánccsoport? A Boróka táncegyüttes ez a szokásos hagyományá vált évadzáró műsorára készül, amely így pünkösd környékén szokott lenni minden évben. Mennyi próbát jelent, mennyi plusz munkát jelent a gyerekeknek egy ilyen felkészülés? Hát tulajdonképpen, mivel egész évben tulajdonképpen rendszeresen dolgoztunk, ezért plusz próbát nem nagyon jelent a gyerekek számára, mert elég jól felkészültek. Egy héten kétszer próbálunk, hétfőn és csütörtökön, fél héttől fél tízig, de ilyenkor egy-egy ilyen komolyabb fellépés előtt besűrítjük, és esetleg, mint ahogy ma is, szombaton próbálunk. Ön szerint miért vannak itt ezek a gyerekek, mit gondol? Azért, mert ez egy szórakozási forma, egy nagyon kulturált, intelligens szórakozási forma, mindazok mellett, hogy a magyarság tudatukat fejleszti, és mind azon információkhoz jutatja őket, amelyektől igazán magyarok lesznek. Mit jelent neked a tánc? Hát én 8 éves korom óta táncolok körülbelül. A munka után kikapcsolódást jelent, igaz, hogy időnként kellemesen elfáradunk, de a próba után a közösség az, ami miatt érdemes ide járni. Mostani fellépés előtt mi az, ami plusz munkát jelent majd nektek? Hát például ez a szombati próba, akkor a ruháknak a rendbetétele. Hát egy napra rá lehet számolni a lányoknál mosás-mosolásra. Persze, akinek megcsinálja az anyukája, annak könnyű. Te mióta és miért jársz ide? Én másodikos korom óta járok ide. Hát végül is a közösség, ami jobban ide vonz. Meg hát a népművészet. Hát számomra nagyon sok mindent jelent. Szeretek ide járni, mert itt vannak a barátaim. Harmadikos korom óta járok ide, de mostanában több gondot jelent, mert iskolába járok, és most fogok vizsgázni, és sokat kellene tanulnom. Vannak-e nehézségei ennek a táncnak? Nagyon sok nehézsége van. Leginkább azt, hogy nagyon-nagyon sok területről jönnek a gyerekek, dolgoznak, tanulnak, érettségiznek, szakmunkás vizsgát tesznek, és nagyon nehéz összehangolni a próbákat. Nagyon sokszor van, hogy mérgelődök, mert sokan hiányoznak a próbáról. Ez az egyik legnagyobb gondunk az együttesben. De hát megpróbáljuk átidalni, és azért azt hiszem, ez a produkciókon, amikor színpadra lépünk, akkor már nem látszik meg. Hát a nehézség még az, hogy Kaposvárról jár a koreográfusunk, a művészeti vezetőnk, és hetente egyszer tud csak lejönni. Jó lenne, hogyha többször találkoznánk vele. Nehézség az, hogy több korosztály van, veszekedések is adódnak, de azért több az öröm, több a baráti készfogás az együttesbe, szerencsére. Elég kemény próbáink vannak, nagyon elfáradnak, kiizzadnak a gyerekek, de azért a végén mindig jó hangulattal mennek haza. Azt hiszem, ez egy ilyen kellemes fáradtság a számukra. Te miért jársz ide? Én. Kezdjük azon, hogy a múltbéli örökségeket tovább kell vinni valakinek. A valakit most jelen pillanatban Boróka táncegyüttes képezi itt Barcson és környékén, és szerintem az, hogy a régi parasztbácsi kiáltva az utcára és egy bál alkalmán eltáncolt azt az ő maga kis táncát, azt tovább kell vinni, mindenkinek meg kell ismernie. Nem mindegy, hogy adjuk elő, nem mindegy, hogy táncoljuk el azt a táncot. Itt a vezetőink segítségével mi egy olyan technikai és szakmai hátteret kapunk, amit aztán nem mindenki tudna megadni nekünk. Sokszor belegondolok, sírni tudnék azon, hogy milyen kegyes nekünk az életünk, hogy azt mondja, hogy menj,
tanuld meg, hisz adott a lehetőség rá. És ha megtanuljuk azt, amit a régi parasztbácsi eltáncolt, akkor tovább viszünk egy vonalat, aminek az a neve, hogy magyar néptánc. Nem mindegy, a világon sehol nincs ehhez foghatóbb, szebb és gyönyörűbb tánc. Lehet az görög, szép, nagyon szép, az is az. De nem mindegy, hogy én magyar vagyok. Jó, mondjuk én a kisebbséget képviselem itt Barcson, meg Magyarországon, de akkor is nyújt számomra egy olyan boldogságot, egy olyan lelki erőt ad számomra, amit azt hiszem más nem tudna nyújtani.